Te ne szólj bele, te csak egy gyűjtment vagy itt. Nem tudom, hogy találkoztál-e már ezzel vagy hasonlóval egy településre frissen vagy akár régebben beköltözött emberként. Hát én igen. És meg is lepődtem rajta, és ennek kapcsán elkezdtem azon gondolkodni, hogy vajon mi a fene lehet ez, miben gyökerezik, miért fogalmazódnak meg ilyen dolgok az emberek fejében, és ennek kapcsán elkezdtem gondolkodni, hogy tényleg mi lehet ez az egész, és hát az a helyzet, hogy ebben a videóban inkább kérdések lesznek, mint válaszok, mert nem sikerült teljesen az emberi természetet megértenem, de minden esetre megpróbáltam egy kicsit körbejárni ezt a gondolatkört, hogy ez egyáltalán, hogyha valakit egy településen jöttmentnek vagy gyüttmentnek gondolnak, akkor az vajon milyen alacsonyabb jogokkal, vagy milyen alacsonyabb társadalmi státusszal jár egyáltalán? Honnan jön ez a gondolat, hogy valakit meg kellene bélyegezni, és az mondjuk meddig tart, vagy a település és a személy, vagy személyek közötti relációban kell értelmezni, vagy egyáltalán egy csomó ilyesmi felmerülhet ezzel kapcsolatban. Ebben a videóban ezt fogjuk egy kicsit körbejárni. Hogy ezt nem én találtam ki, hanem ez egy létező jelenség és létező dolog, arra például bizonyíték az Arcanum, a magyar nyelv értelmező szótára, amelyben szerepel ilyen szócikk, hogy gyüttment, vagyis hát jött-ment, és így szól, hogy olyan személy vagy közösség, amely más vidékről telepedett le valamely városban, községben, és a helybeli közösség még nem fogadta be. A jött-ment családokkal sokáig szóba sem álltak a helyiek, mondja az Arcanum, szóval igazából ez a vidéken egy létező jelenség volt régebben is, de én azt mondom, hogy nem csak régebben, mert én mostanában is tapasztaltam. Én Magyarország egyik legnagyobb lélekszámú falujában élek, a Balaton közelében, és hát 15 éve vagyok itt ingatlan tulajdonos, most már több mint 10 éve itt élek ebben a házban, és egy ideje már az állandó bejelentett lakcímem is ez, ennek ellenére ez a fajta jelenség vagy érzet, amit egyesekkel kapcsolatban tapasztalok, nyilván nem mindenki, sőt a többség szerintem nem így gondolkodik, de vannak olyanok, akikkel semmit sem csökkent ez, hogy ezt tapasztalom a részükről, hogy úgymond gyüttmentként tekintenek rám, hogy pontosan mire is gondolok. Arra egy példát elmesélek nektek. Egyébként nagyon szívesen mesélnék inkább ott kint a szép időben, csak sajnos így december közepén nincs szép idő. Minden esetre a példám úgy hangzik, hogy a feleségemmel gyakran futunk, itt van a házunktól nem messze a Sió csatorna partja, és itt gyakran futunk a kutyáinkkal együtt egészségmegőrzési céllal, és hát természetesen a kutyákat a derekunkra kötött futóövre csatolt pórázzal és hámmal vezetjük, mert egyrészt a jogszabályok szerint így szabad csak kutyát sétáltatni, tehát pórázon mindenhol, minden közterületen, másrészt meg szerintem így biztonságos, mert egyrészt így az esetleges vadak vagy más kutyák után sem tud elszaladni kontrollálhatatlanul, másrészt meg másokhoz sem tud odaszaladni, akik esetleg félnek tőle, vagy akiknek esetleg problémát okozna. Azonban hát nem mindenki van így, vagy mondhatnám, hogy legalábbis erre a mi környékünkön a kutyasétáltatók többségen nem így gondolkodik erről, hanem szabálytalanul és igazából szerintem veszélyes módon a sokszor behívhatatlan és fegyelmezetlen kutyáikat is elengedve sétáltatják, és többször előfordult már, hogy ilyen kutyák rontottak ránk. Ugyan komoly probléma nem lett belőle, de hát azért az semmiképpen nem kellemes, amikor rohan feléd egy német juhász, aki után kiabál a gazdája, és látszik, hogy a kutya rá se heterít. És hát ebből voltak már vitáink, és nem is olyan régen egy ilyen vita során nagyon hamar előkerült az az érv, hogy amikor én felvetettem, hogy esetleg porázon kellene a kutyáját sétáltatni az illetőnek, hogy milyen jogon, én csak itt gyüttment vagyok, milyen jogon szólok én bele bárkinek az életébe. Tehát, hogy
Tehát, hogy így érzed, hogy vannak olyan emberek, akik szerint, hogyha te nem azon a településen születtél, vagy nem olyan régen települtél oda be, akkor te egy alacsonyabb jogokkal rendelkező, alacsonyabb státuszú illető vagy, és akkor neked, nem tudom. Tehát a kérdés, már is felmerült a kérdés, hogy akkor milyen szempontból is van alacsonyabb státuszom, és miért, és meddig tart ez? Nézzük először hogy miért. Nyilván nem tudom a választ, ezért is mondtam az elején, hogy ha te esetleg tudod, mert mondjuk te olyan vagy, aki szintén elszenvedte már ezt, és aztán valakitől megtudtad, hogy miért csinálja veled ezt, vagy ha te esetleg így gondolkozol másokról, akik betelepültek a településedre, és ezért tudod, hogy mi az indítékod, akkor írd meg ide hozzászólásba, mert kíváncsi vagyok rá, én nem igazán jöttem rá, ilyen tippjeim vannak csak, hogy ugye egyrészt, és még egyszer mondom, azért ritkább, aki így gondolkozik, de vannak ilyenek, hogy az ember szereti saját magát felsőbbrendűnek gondolni, és ha nincs semmi olyan az életébe, amire büszke lehetne, vagy ami miatt azt érezhetné, hogy ő valaki, akkor próbál találni valamit, és akkor megragadja az utolsó szalmaszálat is, vagy cérnaszálat is, hogy magát magasabb rendűnek érezhesse, és akkor ez lehet egy ilyen, hogy de én már régebb óta itt lakom, én vagyok a valaki, te meg még csak kóstoljál, mert még csak most jöttél ide, vagy nem tudom, igazából az jutott eszembe, hogy amikor mondjuk általános iskola alsó tagozatban ki nem élte át, hogy jött esetleg egy új osztálytárs, mondjuk egy új fiú az osztályba, és akkor mindenki, az összes másik fiú elkezdte utálni, mert hogy majd az biztos, mit tudom én, majd udvarolni akar az osztályban lévő lányoknak, és mit képzel magáról, hiszen ő az új fiú, ő még csak csicska. Szóval végülis kicsit ilyen jelenség ez, csak hát basszus, ez általános iskola alsó tagozatban volt, és utána azért ezt szerintem az emberek többsége kinövi. Lehet, hogy ez marad meg, van akinek továbbra is, és ugyanez a jelenség. Természetesen a magyarázatát akkor sem értem, hogy annak idején miért gondoltuk ezt, hogy mi vagyunk a felsőbbrendűek, az új osztálytárs meg még kóstoljon. Kicsit olyasmi, mint mondjuk én ilyet nem csináltam soha szerencsére, ahova én jártam Szexádron a tanítóképzőre, ott nem volt ilyesmi, ilyen csicskáztatás, de úgy hallottam, hogy vannak olyan felsőoktatási intézmények, ahol a gólyákat, az első éveseket úgymond szokták csicskáztatni, és vagy mondjuk a katonaságban én polgári szolgálatos voltam, tehát ezt sem éltem át, de azt is hallottam, hogy ott is úgymond az újoncokat csicskáztatják az idősebbek, és erre is az szokott lenni a magyarázat, hogy azért, mert hogy ez mindig így tovább örökítődik, hogyha valaki egyszer elszenvedte, hiszen minden felsőbb éves volt először első éves, meg minden öreg katona volt újonc is, és akkor őt is megszapadták, és akkor ezt úgymond úgy tudja visszaadni, hát nem azoknak, akiket őt megszapadták, de mégis valahogy az életnek vagy a sorsnak, hogy akkor ő is ugyanezt csinálja majd. Igaz, hogy neki rossz volt, de ő is ugyanezt csinálja csak azért, mert akkor érzi tudat alatt kiegyenlítőnek a világ rendjét, vagy én nem tudom. Hogy esetleg ez is benne lehet, hogy vannak olyanok, akik szintén 30-40 éve beköltöztek a faluba, és akkor ők velük ezt éreztették, és akkor ők most ezt visszaadják a sorsnak. De hát nem hiszem, hogy aki így áll hozzá, vagy így áll hozzám, az mind ilyen, sőt szerintem a többség annak már a nagyszülei is ugyanebben a faluban éltek, tehát nem tudom tényleg, írd meg, hogyha te tudod, vagy van tipped, hogy miből eredhet az, hogy egyesek szeretik alacsonyabb rendűnek gondolni az embertársaikat, és akkor csak azért, mert nemrég költöztek oda. Hozzáteszem, hogy én több mint 10 éve itt élek, 15 éve tulajdonos vagyok, tehát akkor itt jön a következő kérdés, hogy ez vajon meddig tart, van-e időbeli lefolyása, tehát hogy vajon eljön-e majd az az idő, amikor majd már kiléphetek ebből a státuszból, mert már elég ideje élek ezen a településen, vagy hogy ez egyáltalán így működik-e, hogy
És ha igen, akkor vajon mennyi az az idő? Vagy ez országrészenként változik? Lehet, hogy Somogyban 15 vagy 20 év, lehet, hogy Baranyában viszont 25, és akkor azután már egyszerűen az ember úgymond már helyivé válik, és megszűnik a gyűjtment státusza? Ez is egy jó kérdés. Az lenne az igazi, ha lenne erről valami írott dokumentum, ami ezt befoglalna, de hát nem, mert ugye ez nyilván csak valami fajta szokás, ami... Na de vajon akkor van ennek ilyen időbeli lefutása? Vagy ha nincs, akkor ez igazából egyfajta relációként értelmezhető, ami örökké megmarad, ha már egyszer létrejött valakinek a viszonylatában? És ha igen, akkor vajon ez a településsel kapcsolatos reláció? Tehát ha én erre a településre költöztem be, akkor én ezzel a településsel kapcsolatban leszek örökké gyűjtment? Vagy csak azokkal az emberekkel kapcsolatban, akik ezt gondolták rólam? Hiszen akik nem gondolták rólam soha, azokkal kapcsolatban nem is voltam soha az. Tehát ez nem egy ilyen abszolút értékű dolog, hogy én az vagyok, hanem csak egy relációban értelmezhetően vagyok az bizonyos emberek szemében. És akkor vajon, hogyha annak a szemében az vagyok, akkor az megváltozhat-e, vagy az olyan, mint hogy az anyukám szemében én mindig az ő kisfia voltam még 40 akárhány évesen is, és ez nem volt egyfajta időben lecsengő kapcsolat, hanem ez egy örökös, az adott személlyel szembeni vagy kapcsolatban, relációban értelmezve ez egy örökkön fennmaradó dolog volt. Lehet, hogy ez is ilyen, hogy aki egyszer ezt gondolta rólam, annak a szemében én már örökké az maradok, teljesen mindegy, hogy esetleg már hány évtizede élek majd ezen a településen, mert ő már egyszer elkönyvelt gyűjtmentnek, akkor én már az ő szemében az leszek. Ez is lehetséges, nem tudom, hogy ezzel kapcsolatban van-e tapasztalatok, van-e olyan, aki mondjuk az volt, de már nem az? Akkor írja le nekem, hogy vajon időben vagy más szempontból kellett megváltoznia a helyzetnek, hogy ki tudjon lépni ebből a státuszból. Persze, ahogy mondtam, igazából ez az egészről csak azért akartam beszélni, mert hogy is szoktam gondolkodni, hogy milyen is az emberi természet, vagy hogy működik az emberi gondolkodás, és ez is egy olyan dolog, ami így szöget ütött a fejembe, hogy tőlem távol áll ez a gondolkodás, vagy legalábbis szeretném azt hinni, hogy távol áll, és akkor abban már bele sem megyek, hogy ugyanez a gondolkodásmód fellelhető, és talán még erősebben megjelenik sokaknak a fejébe, amikor nem egy másik településről költözöl egy településre, hanem egy másik országból költözöl esetleg ide Magyarországra, és akkor is tulajdonképpen szerintem ugyanez a szemlélet merül fel nagyon sokakba, hogy mi vagyunk itt, és ő meg csak úgymond gyütment, hogy ne használjak más közkeletű kifejezéseket a más országból ide költözöttekre, mert szerintem ez is egy nagyon butaság ilyen korlátoltan állni más emberekhez, anélkül, hogy inkább megismernénk őket, és rájönnénk, hogy a településünk vagy az országunk hasznos polgárai tudnak lenni, vagy nem, lehet, hogy nem, de ezt eleve elítélni őket, és eleve beskatujázni gyütmentnek, és ezért, hogy úgy mondjam, meg sem ismerni őket, hanem csak alacsonyabb jogú és státuszú polgárként tojni a fejükre, ez szerintem butaság. Az már egy más kérdés, hogy aztán, hogyha viszont nyitottan állsz hozzá, és kiderül, hogy milyen is a másik, akkor már lehet, hogy beteheted a saját megítélésed szerint valamilyen helyre, de ez a fajta eleve elrendelés valamilyen oknál fogva, vagy ilyen eleve beskatujázás, ez szerintem butaság. Ha más nem, akkor ez szerintem lehet egy konklúziója ennek a videónak. Ahogy mondtam, hogyha meg vannak megfejtéseitek a felmerült kérdésekre, akkor írjátok meg. Na, sziasztok!